Mennyi hazaáruló, bazd meg! De így, hogy a faszomba lehetnek ezek kétharmadnyian? Hogy jött ez össze? Az Origon már biztos nyomják, hogy mennyi külföldről finanszírozott rossz magyar ember van itt. Legalább 10, nem? Hiszen a kormány szerint, aki nem ért velük egyet, az hazáruló poloska, akit likvidálni kell, bazd meg. Aki nem velük van, az a haza ellen van. Ha nem osztod a Viktor nézeteit, akkor bizony Brüsszel csicska vagy, soros ügynök, óvodás, átműtő, LMBTQ aktivista, bazd meg, migráns simogató, vagy épp mindegyszer. És ez a mondani valójuk, bazd meg. Ennyi. Így kell ketté szakítani egy országot. Ma már a kokárda is párttulajdon. A himnusz is csak jobbról hangozhat, a zászlót meg csak akkor lengetheted, ha az ő buszaikról szállsz le narancsszínű pólóban. És tudjátok mit? Igaza van Orbán Viktornak, ne? Nyugi. Igaza van Orbán Viktornak abban, hogy háború van. Igen, van. Oroszországban, Ukrajnában, és itt, Magyarországon. Ezt mind neki köszönhetjük, ugyanis a kormány elérte, hogy itt már magyar a magyar ellen van, testvér a testvér ellen, családok szakadnak szét, barátok fordulnak el egymástól, mert valaki nem úgy gondolkodik, ahogy kell. Ebből következik, hogy hazaárulók vagytok, mind. Ez a Fidesz logika, bazd meg! A Fidesz egybites kommunikációja. Az kurva anyjukat, így. A harcosok klubjánál röhögtem fel a legjobban, tudod, de Orbán Viktor az nem igazán mer vitázni senkivel, maximum ilyen talpnyalókkal, akik nem kérdeznek vissza. Mert Hont András, igen, köszönöm, valaki ott mondta, igen? Pont mondani akartam, Hont András. Mert Vitya pontosan tudja, hogy képtelen megvédeni face-to-face az álláspontját, ezért van vita helyett elhallgattatás, tisztességes érvek helyett zsarolás, párbeszéd helyett fenyegetés, és hát én ezekről tudnék mesélni. Süsű, jaj. Soha többet nem akarom látni süsűt, bocs. Hát igazából azóta sem merek alsógatjában otthon ténykedni. Mindig frissen van főzve otthon a kávé a navosoknak. Na és ezért kellett a harcosok klubja, ami gyakorlatilag azt jelenti, Vitya hangom, mi nem tudjuk megvédeni magunkat, védjetek meg ti minket. Ti vagytok, bazd meg, az online harcosok. Tudod, az sniperrel a monitor előtt, az nagyi kibaszott menő. És ez már nem csupán propaganda. Ez közösségi agresszió rendszer szintre emelve. Az erőszak legitimizálása. De nehéz volt ez a szó. Polgárháborús huszítás. Faszfej. Pardon. Egyetértek. Ma már, ha kimondod a véleményed, akkor veszélyezteted az ország szuverenitását. És valójában ez a modern diktatúra. Kimondhatod, amit gondolsz. Elmondhatod a véleményedet, teljesen nyugodtan. Csak éppen elzárják a pénzcsapokat, ellehetetlenítenek, stb. Besítelnek meg ilyen fasságok. De amúgy meg nyugodtan, mondja csak. Szerintem az a helyzet, hogy igazából ti vagytok az igazi harcosok. Akik nem csak a kommentek között nyomják, hanem kiálltok, kijöttök,
és kimondjátok a frankót. Valami ilyesmi. Ez az. Oh, yeah. Ez fantasztikus. És a cél, hogy a valódi hazaárulókat küldjük el a búsbüdös picsába. Egyetlen üzenetem lenne a NER-nek, de azt kurva hangosan ki kell mondani 2026-ban. Basszátok meg, és takarodjatok a picsába. Köszönöm a figyelmet.